Hidegvári uram? Csendesen. Későn jöttem. Nem enged senkit magához, csak a nemzetes asszonyt. Őt hívatta. Írja a végakaratomat, Mari. Nemesi rendünk 8 évszázados gyémánt. Ezt akarják vakmerő újítások tüzében elégetni. Nehéz óra ez, uraim. Nem csak neki, mindannyiunknak. Nehéz időket élünk. Hiányozni fog Baradlai Kázmér, én mondom, főbíró uram. Nagy erőt vesztünk vele. Nemesi rendünk bátor védelmezőjét. Edmund, fiam. Ödön fia. Edmund, maradjon ott, ahova kiküldettem. Követségünkön a cár Szentpétervári udvarában. Azt a lányt, a rebellis paplányát el kell távolítani a közelünkből. Richard, fiamat katonának adtam. Katona is marad. Ha kell, áldozza a császárnak életét. Egén, fiam, ha úgy tetszi. Jenő, őt szeretem a legjobban, de ezt ne tudja meg soha. Maradjon Bécsben, az udvarnál, szolgáljon tovább a kancelláriában. Válassza Metternichet példaképül. Egy diplomata, egy katona és egy főhivatalnok. 3 erős oszlop tartja majd össze, amit alkottam. Örökös főispáni székemet egyik fiam se töltse be. Ridegvári Bence maradt továbbra is a vármegye császári adminisztrátora. Semmi érzelgés. Temetésem után 6 héttel ön férjhez megy Ridegvári Bencéhez. Írja, kérem, jegyezze az akaratomat. A föld ne forogjon, hanem álljon. Minden úgy jó, ahogy őseink a világukat elrendezték, és ahogy én megőriztem. Nem megyek el, itt maradok. Örökre, örökre. Adj erőt, hogy végrehajthassam utolsó akaratát.
Adj erőt ahhoz, amit tennem kell. Amit tennem kell, hogy az ő 3 fia híven szolgálja az uralkodót, hogy az én 3 fiam hazájától elidegenedjék. Ezt akarta. Nagyúr volt, kemény és félelmetes. Hazája nem volt, csak császárt ismert, parancsolt. Erőt adj Isten, az ő parancsát legyőző erőt, hogy amit tennem kell, megtegyem. Mit felelsz majd, vándor lélek, ha az ítélet napján megkérdik tőled, honfitársaid javára használtad-e hatalmadat? Nem. Szolgáltad hazádat és hű voltál nemzetedhez? A vége a szertartásnak. Ezt a papot nem akarom látni. Tartóztassák le, kísérjék Pestre. És nem. És mit felelsz a fiaidnak, akiket hazájuktól messzire küldtél? Mit felelsz? Mi ez a hely? Hova hoztál te engem, Leonin? Ahol a nők őszintén mutatják meg magukat. Hát igen. Itt megmutatkozik a meztelen igazság. Ez Jéza. Számomra itt ő jelenti az igazságot, ha parancsolod. Bocsáss meg, kis Jéza, de engem valaki vár otthon. Hát akkor a valakire. Bocsáss meg. Nem akartalak megbántani. Az ő száma következik. Igen? A vadászó Diana. Ez Jéza legszebb tánca. Idegen úr szállásáról hozta a kocsisa. Üzenet Magyarországról.
szegény barátom. Röstelem, hogy ilyen helyre hoztalak éppen most. Átadom a lemondásomat, és még ma utazom. Utazni ilyen télben lehetetlen. Anyám parancsolja. Mennem kell. Az orosz pusztán át. Hajts az Istenért! Orstáig el kell jutnunk! Gyorsabban! Isten kezébe vagyunk, uram! Farkasok! Jövök, Leonid! Hajts! Gyorsan! Leonid! Ott vannak! Dobd ki az élelmet!
Baradlai Richard kapitány úr és Baradlai Jenő úr. Ugye mondtam, hogy csodálatos, Ki az anya vagy a lánya? de a legszentebb érzéseket sem tisztel. A miniszter még nincs itt. Hány óra lehet? 10 óra múlt, anyám. 10-re ígérte. Valami történhetett. Vagy történik. Hamarosan. Mire gondolsz? Valami van a levegőben. Mindenütt nyugtalanság, egész Európában. Már a mi Bécsünk sem a régi. Tegnap Metternich ellen tüntettek. Utálom a politikát. Kezdhetjük a valcert, báronné. Bemutassalak néhány előkelő személyiség. Nem fontos, édesöcsém, jobban ismerem én őket, mint te. Nézd azt a generálist. Élelmezési főtiszt. Eddig 20 000 forintot lopott el a vakák kosztjából. Mi nálunk katonáknál egyszerű a politika, kegyelmes asszonyom. Ha mozgolódik a csőcselék, hát kard ki kard, és nekivágunk. Megnyugtató, hogy hős katonáink védenek bennünket. Egyébként remélem eljön tábornok úr a szerdai estélyemre. Ahol urak csak gróftól felfelé, táncos nők csak 17-től lefelé. Öltözet semmi. Vagy nézd ott az a nyájas úr. Kramernek hívják. Bécs legveszedelmesebb rendőrspicléje. Az ismert, de úgy látszik nem eléggé óvatos diákvezérrel, Fritz Goldnerrel társalog. De azt belátja, Metternich mégiscsak nagy kapacitás. Az ott nézd, a tiszteletreméltó őszbankár. Párizsból rossz hírek érkeznek, nyugtalanság, mindenfelé forrongás. Gróf úr is tudja, hogy ilyenkor a tőke nyugtalan. A tőke visszavonul. Bankom most nem szívesen nyújt hitelt. Ha felkeresne a lakásomon, No, bolond szerelmes, féltékeny vagy? Nem érdemes. Palvic szegény, mint a templom egere. A kis Alfonzék meg. Lovagul hallgatok, mint a sír. Összenéznek a hátunk mögött. Igaza van, engedelmeskedem. Még egy fél órát maradok. A látszat kedvéért. Ennyire nem jelentek már magának semmit. Tudja, hogy nekem mindennél többet jelentett. Csak... Értem. Soha nem tudom elfelejteni. Nekem nincs vagyonom, csak a kardom. És a nevem tisztasága. Én vagyok az utolsó Palvic. Van egy fiam, utódom, a nevem folytatója. Nekem tudnom kell, hogy hová rejtették a gyermekemet. Jó helyen van. Egyedül nem dönthet a sorsáról, Alfonzin. Rendben van. Akkor megkeresem, de engem többet nem lát.
maga büntet engem, Otto. Vagy a sors, vagy az Isten. Önmagát büntette, Alfonsin. Hölgyeim, bocsánat. Mi volt ez? Nagyon jól tudod. Te tudod a legjobban. Gyűlöllek! Szervusztok, fiú. Alázatos szolgált, kedves bátyám. Szervusz, Richárdkám. Szervusz, öregem. Örülök, hogy ilyen kedélyes hangulatban vagy, Richárd öcsém. Az én kedvemet nem rontja el semmi és senki. Holnap Magyarországra utazom. Mit üzensz édesanyádnak? Csókolom a kezeit. Személyesen fogom átadni. Hát azért annyira nem kell törnöd magad. Én sem adtam át neked személyesen a késcsókot. Szervusztok, öregem. Szervusz. Kellemetlen fráter. Te pedig vadember vagy. Tudod, ki volt ez? Vármegyénk császári adminisztrátora. Az a vármegye dolga. És leendő mostohaapánk. Az meg anyánk dolga. Csak hogy újra látom, tündérke. Óhajt valamit, kapitány úr? Mindegy, de valami hideget, mert ha magát látom, elönt a forróság. Tessék. Köszönöm, édesangyal. Csak azt mondja meg, remélhetek? Talán. Mikor jöhetek a válaszért? Majd. Miért nem most? Pálvici őrnagy miatt? Te ebben a szörnyű társaságban Miről van egy beszélsz? lány. Egy lány. Uram, Baradlai kapitány úr. Parancsoljanak. Megbízónk Spildorf főhadnagy úr küldi önnek a névjegyét. És ha szabad tudnom, miért? Ön tiszteletlenül viselkedett a háziasszony unokahúgával, Liedenval Edith kisasszonnyal. Unokahúg. Uramisten. Természetesen rendelkezésére állok a főhadnagy úrnak. Helyes. Kérem, nevezze meg a segédeit. Felséges érzés, báróné. Végtére úgy is mondhatnám, hogy most a karjaimban tartom. Holott ez csak tánc. Egy boldogító valcer. Bocsánat. Én nem is tudom, hogy hogy történt. Én azt hittem, hogy... Azt hitte, hogy szobalány vagyok. Ugye? Igen, ez a ruha és itt... Én kértem meg a nagynénimet, hogy segíthessek. Itt élek náluk, vegyék valami hasznomat. De mondja a kapitány úr, ha valóban szobalány lennék, egy szobalánnyal így kell bánni? Ha szobalány lenne, akkor is megcsókolnám most a kezét, ha megengedné. Szabad egy táncra? Én nem is tudom. Kapitány úr, kísérgeti. Parádé. Kora tavaszi amúr, kedvesem. A práterben már lombosak a fák, s ilyenkor a hölgyek kikocsiznak a lovagjaikkal. Megőrült a nyugalmat. Tűröd, hogy ezek itt ketten? Ez a dolgok rendje, felkérte a bálon. Szobalányruhában táncoltatta. A szemem sült ki. Virágot küld neki, párbajozott érte.
És most kocsikorzó, cukrászda, romantikus séta. Edith nem mehet előtted férhez. Hát hogy tudod megakadályozni? Egyelőre én vagyok a gyámja. Én kezelem az örökséget. Hol van már az az örökség? Éppen ezért nem mehet férhez. Tehát holnap. Ha van önnek bátorsága. Mehetünk? Az ajánlata megtisztelő, kapitány úr, és ha Edith az ön felesége akar lenni, szívesen hozzájárul. Egybekelhetnek, amint Edith neveltetése befejeződött. És az esküvő időpontja, báróné? Az esküvő számításom szerint 1,5-2 esztendő múlva. Beszélhetnék Edittel? Edith nem tartózkodik a házban, ma reggel kolostori nevelőintézetbe költözött. Viszontlátásra, kedves Baradlai! Látogasson meg bennünket néha napján. Tekintetes asszony! Levél, messze földről. Levél a fiamtól. Fogass be. Fogass be! Látni akartalak, hogy élsz itt egyedül. Jött-e hír apádról? Csak annyit tudok, hogy Pestre vitték. Nem volt részem benne. Tudom. Sok magyar ember került már a pesti új épületbe, mert kimondta, amit gondolt. Mihez fogsz, ha magadra maradsz, talán évekre? Meghúzódom a házunkban. Nem megyek el innen. Miből akarsz megélni? Hímzek, varrok, elvállalok minden munkát, de nem megyek el innen. Megígérted? Apádnak? Neki is. Rossz szemmel néznek itt majd rád az emberek. Elviselem. Apádért? Ő érte is. És még valakiért. Aki ezt a gyűrűt az ujjamra húzta. Csókolj meg, leányom. Olvasd. Őróla szól a levél, a barátja írta. Ne ijedj meg, életveszélyben volt, de most már jól van. Le destin m'a permis que je le paye de retour pour son acte courageux. Bátor önfeláldozással ő megmentett a farkasok torkából, és én kihozhattam őt a jég alól. Ájultságában is görcsösen szorította a leány arcképet. Már túl van az életveszélyen, holnap indul hazafelé. 3 nap múlva magyar földön lesz. Ilyen. Köszönöm, uraim. Nos, Tormándi uram is gratulál. Mindent elrendeztem. Csak hogy végre ezt a napot is megérhettük, adminisztrátor uram. Már is gratulálok. Köszönöm, uraim. Bár még kissé korai. Fogadja csak szívesen, a jó kívánság sohasem jöhet korán. Asszonykérő Vőfő uram, előre, csak legényesen gróf úr. Üdvözlöm az urakat. Éljen a szépséges mennyasszony. Családi ünnepre hívtam meg önöket. Boldogult férjem akarata volt, hogy családfő nélkül maradt ősi házunk ne álljon sokáig árván.
teljesüljön az elköltözött akarata, térjen vissza a Baradlai ház régi fénye. Legyen ismét ura a háznak, ki szerető hitvessel oldalán betölti a család főtisztét. Jöjjenek utána. Legyenek önök tanúi a Baradlai ház feje és választottja esküvőjének. Kísérjük őket a falu templomába. Nem kell! Nem kell! Nem kell! Valaki hiányzik itt, emberek. Valaki, akinek szent joga volna, hogy ezt a házasságkötést megáldja. Nem marad sokáig papja nélkül a falu. Baradlai Kázmér miatt hurcolták el, Baradlai Ödön visszahozza. Lovakat, azonnal. Nincsen pihen lovam tekintetes, uram, csak 2. Ide azt a 2. 2? Hát hogy fogjam be őket? Nem kell befogni. Nyerget rájuk, de tüstént. Édelgök én vele. Csak időben érkezzünk. Nem lett volna szabad eljönnöd, fiam. Nem tűrhettem tovább ezt a gazságot, nagy tiszteletű uram. Rosszat tenni könnyű, jóvá tenni nehezebb lehetett. Azt mondták, apám emlékét sértette a gyászbeszéd. Én így feleltem. Most már én vagyok a család feje, én szabom meg, hogy mit tartok sérelemnek. Köszönöm, fiam. De ott kellett volna maradnod a megyegyűlés miatt. Ki tudja, miben mesterkednek. Tisztelt megyegyűlés! Elbarátaimmal együtt benyújtottunk egy határozati javaslatot. Szégyengyalázat! Amellyel támogatni kívánjuk Kossuth Lajos országgyűlési követ indítványát, az örök váltság, a felelős minisztérium, az adminisztrátori sérelmek ügyében... Kibújt a szög a zsákból. Nem tetszik nékik az adminisztrátor úr. Eltalálta, kanonok úr. És az sem tetszik nekünk sok egyéb közt, hogy vármegyénk élén egy Bécsben kinevezett személy álljon. Egy jöttment! Megsértette az elnököt! Széksértés! Bírságolni! Nem én mondtam, de vállalom a bírságot. Van benne elég, telik a következő bírságra is. Javaslatunktól nem állok el, és elnapolni nem engedjük, hogyha ellenünk szegülnek a pokloknak minden erő is. Telik még belőle? Hát akkor kimondom, nem akadályozzak bennünket semmiféle galát mesterkedés és hitványság. Tisztelt megyegyűlés! A következő határozatot hoztuk. Miután mai tanácskozásunkon a békés vitára lehetőség nincs, és a felizgatott kedélyű jelenlévők a gyűlés méltóságát sértő zajongásra ragadtatták magukat. Hol van itt zajongás? Most nincs, de majd lesz. Jósul az elnök úr! Rendet kérek! Élek elnöki jogommal! A megyegyűlést ezennel feloszlatom, bizonytalan időre elnapolom. Új elnököt válasszunk és folytatjuk a tanácskodást! Szembeszegülés az elnökkel! Lázadás!
Megszökkött! Fogják el a papot! Nyugodjatok meg, barátaim! Nyugodjatok meg! Visszamandulok! Itt egyedül én parancsolok nektek. Én a vármegye örökös főispánja. Ki áll Baradlai főispán mellett? Többség! Többség! Éljen Baradlai jönön, vármegyénk örökös főispánja! Csak az illen parancsára jöttem ide, asszonyom. El kell köszönnöm öntől. Távozom a megyéből. Ön, asszonyom, fiával együtt letért arról az útról, melyet az én nagy barátom, az ön megboldogult férje végrendeletében megszabott. Most kavarognak a szenvedélyek itt is, Bécsben is. Önök veszedelmes útra lépnek. Ez az út magaslatra visz, de ennek a magaslatnak a neve vérpad. Történik a városba, beszéljen már is. Ez az öltözet. Csak így juthattam át. Az egész város forrong, lövöldöznek. Mindenki mindenkire. Nyugtalanság, zűrzavar. A rendőrfőnökség palotájáig el se tudtam jutni. Sok katonaság! Nem tudom. Senki nem tud semmit. Hölgyeim, köszönöm a vendégszeretetüket, szíves engedelmükkel távozom. Ki megy? Hová? Valakinek cselekednie is kell, vagy nem? Hát igen. Ha a katonaság nem áll a helyén, akkor a civileken a sor. Én egy öreg, beteg ember vagyok. És ön? Ön is beteg vagy? Öreg talán? Nekem nem az a dolgom, hogy utcai torlaszokon lövöldözzek. Kramer úr? Rendelkezzek velem. Gyerünk, Kramer! Hölgyeim! És mi? Mi hova megyünk? Sehová. Maradunk. Ebben a felfordulásban? Mi urai leszünk ennek a felfordulásnak. Hallod? Jönnek. Jönnek az új barátaink. Na, ne bámészkodj, segíts! A cselédek szedjenek össze minden gyertyát! Mindent az ablakokba! Szőnyegeket, terítőket kiakasztani! Siess! Késő.
Végem. 100 forint szerezzem valami járművet. Érkocsi ilyen zűrzavarba. 200. 1 millióért is. 300. Hát egy módon kijutott innen a tábornok úr. Hol a halott? Éljen a szabadság! Helyet, uraim! Helyet a megboldogultnak! Helyet, uraim! Asszonyom, kegyedami Madame Roland. Fogadja hódolatunkat a bécsi diákság és a felkelt nép nevében. Kékem is van, puskám, kardom, gépem én is csókra tartom. Testvérek lettünk! Házamat a forradalmi nép rendelkezésére bocsátunk. Ez az öné. Bolondok háza lett ez a város. Te értesz valamit ebből? Nem, de nem is érdekel. Polgárjogok, szabadság, és az ember biztonságosan végig sem mehet az utcán. Ma éjszaka 4 ellentétes parancsot kaptak, míg végre aztán az 5. bebizonyította, hogy az előző 4 érvénytelen, mert kibocsájtóit lemondtak. Segítségedet kérem, Richard. Nagyon szívesen, de nem tudom, miben lehetnék segítségedre. El kell jutnom a Plankenhorst házhoz. Féltem Alfonzint, meg kell mentenem. Ez a te dolgod, kedves öcsém. Adhatnál mellém 2-3 huszárt. Átvágom magam a házhoz. Élt abban a házban egy másik lány, akiért az életemet kockáztatnám, de nem mozdíthatom a kezemet. Itt kell maradnom. Ha a felsőbbségem megbolondult is, én magam nem tehetek egy lépést sem. Tehát nem. Sajnos nem. És azt is meg kell mondanom neked őszintén, hogy Plankenhorst Alfonzinért és kedves édesanyjáért egyetlen egy huszárom kisujját sem kockáztatnám. Köszönöm, ennyi elég. Isten vele. Isten áldjon, öcsém. Drága barát! Add a jobbodat! Ezzel a készfogással üdvözlöm a testvéri magyar nemzet. Isten hozott, drága barátunk. Barátom, harcos társunk. Drága bajtársam. Haláli fegyvertársunk vagy. Urvoljon a nézd, hogy tetkes, mint egy léc. Lám, ez a lábasú vindisgrét, ez a fészínű vízfejű vindisgrét. Állvan már jobbra néz, mert itt jön a vindisgrét. Szembe néz vele, hát fordíts szépen meg, és rúgj vele ott, ahol legkereket, csuda könnyen megleled ezt a helyet. A buzgón keresed, mert ő egy nagy nulla. Csönd! Csönd! Medferdik ügynökei bandákat szerveznek. Be akarják mocskolni a forradalmat. Bújtogatják a söpredéket, hogy aztán a hatóságnak ürügye legyen. Micsoda? Elébük állunk. Feltartóztatjuk ezt a bandát. Gyerünk, gyerünk! Mert itt a döntő óra.
Vigyázz a revolúcióra! Kifosztották a szeszgyárat, most a Brigitta kolostort ostromolják. Baradlai, gyere te is velük! Menjen velük, Jenő. Őrizze meg a forradalom. A mi forradalmunk tisztaságát. Gyerünk, gyerünk, igyekezzenek! Na, gyerünk! Látja, Eszken? 3 ember itt marad a lovakkal. Nem visszük át őket a tűzön. Gyaloghuszár? Az Isten se látott még ilyet. Ne morogjon, Kent. Rosszul vagy, Fritz? Nem. Már máskor is volt ilyesmi. Semmi. Beteg vagy, Goldner? Nem. Egy perc az egész. Mindjárt. Én az útból! Hólom katonák, pojácák! Kapcsolódjatok innen! Megnézzük a szép lányokat a kolostorba! Egyébként lámpegybe! Tiszt úr! A szabadság nevében felszólítom! Ezeket szólogassa az úr! Ezek provokátorok! Nem forradalmárok! Goldner vagyok. A Bécsi Forradalmi Diákbizottság elnöke. Baradlai kapitány. Még egy Baradlai! Szép nap ez a mai. Tiszt úr! Az ön öccse harcos társunk. Richard, kérlek, nézd. Mi az édesöcsém? Tegnap még semmit sem értettél. Ha meg fölcsaptál forradalmárnak? Vessünk véget a csevejnek, mivel közben agyonvernek. Honfiak! Harcos társaim! Szabadságunk dicső hajnalán! Add be a pofád! Hagyj, én értek a nyelvükön. Komák, ide süssetek! Ne bennünket üssetek! Tudok ennél külön viccet! Verjétek a Metternitze! Őt üssétek, hogy a... Lovagias pártfogás, jutalma egy záptojás. Diák uraim! Részek fosztogatókkal más stílusba kell beszélni. Igaza van, kapitány úr. Sajnos igaza van. Légió! Kardotrancs! Cél! Trombitás! Richard
az Istenét! Félrevezetett emberek! Uram, én nem vagyok templomjáró ember, semmi közöm a papokhoz és az apácákhoz. De férfi vagyok és katona. És ebben a kolostorban nők reszketnek az életükért. Megnyugtatom őket. Mit akar ön? Ebbe a házba férfi nem léphet be. Mit akar ön itt? Ide hozták? Kit? Nővérkénk itt nevelkedik. De mi dolga önnek vele? Harmadszor kérdem, mit akar ön itt? Csak azt akartam mondani, hogy ebbe a házba ártó szándékkal ember be nem teszi a lábát, amíg én élek. Erre esküszöm. Menjünk vissza tovább! Század! Richard! Richard! Kardot rány! Roham! Vissza! Vissza! Nézd! Vissza! Megismered? De megám! Pécs szabad népe és diákságának nevében köszöntöm a forradalmi Magyarország képviselőit! Barátaim! Az udvari reakció merényletet készít önök ellen. És mi ellenünk is. Fegyverhez kell nyúlnunk. És ezt a fegyvert nem tesszük le addig, míg meg nem törjük az elnyomók hatalmát. Nagyszerű szavak. Meg kell örökíteni őket. Még csak a harc kezdetén vagyunk. A reakció ezredei Windisgrétz vezényletével fenyegető gyűrűt vontak Bécs köré. Magyarország testvéri üdvözlettel küldött bennünket Bécsbe. Kétszer is hiába kerestelek. Mostanában keveset vagyok itthon, anyám. Mondta a szállásadónőt, a napok óta nem jársz haza. Megkértek ismerősök, anya és lánya. Csak ketten vannak ebben a felfordulásban. Pár napig náluk lakom. Láttalak délelőtt a kikötőben. Boldog voltam és szomorú. Néztem két fiamat, mindkettő a maga helyén. Ödön a szabadság hírhozója, te pedig a felkelt bécsi nép között. Édesanyám, már hetek óta kikívánkozik belőlem. Eddig nem volt alkalom. Neked meg kell mondanom. Semmi közöm ahhoz, ami Bécsben történik. Engem is sodor a szél, ennyi az egész. Ebben a városban emberek harcolnak,
Meghalnak, és én nem tudom megérteni, hogy miért. Idegenek számomra ezek a lelkesedők. Közöttük láttalak, együtt velük. Neked is kardolt az oldaladon. Nem a forradalmi eszmék vittek közé. Hanem. Nem voltál egyedül a kikötőben. Egy nővel láttalak. Igen. Az örömömet elvette, amit az előbb mondtál. Maradt a szomorúság egyedül. Szomorúság. Akárkit láttam volna melletted, a szerelem jogát nem tagadnám. De ez a lány. Tudod, hogy kicsoda? Házukon a forradalom zászlaja. Láttam. Azon a házon, amelybe évekig a császár miniszterei jártak. Most kitűzték a szabadság lobogóját. Aki ilyen szemérmetlen hazugságban él, nem becsületes. Anyám. Féltelek, fiam. Felnőtt férfi vagyok. Felnőtt vagy. Vigyázz magadra, kisfiam. Absteigen! Csak ezt a kis misebort visszük az árdába. Weiter! Állj, jelszó! Akasszák föl Metternichet! Goldner! Fritz, már megint Antoinette-nél voltál? Beteg vagy, hogy nem versben beszélsz? Hajnalban nem bírom a rímelést, és különösen nem égyóval. A pékműhely mellett jöttem el, már éreztem a friss kenyér szagát. Van valami új híred? Antoinette beszélt az apáca főnöknővel. Oda hát úgy tudják, hogy erős magyar sereg közeleg Svehát felé. Hátba akarják támadni Windisgrécet. Csak igaz lenne. Megfigyelőt küldtem a Szent István templom tornyába. Már megint náluk töltötted az egész éjszakát. A kisujját sem érintheted, csak bámulod, mint valami oltárképet. Megcsókolt azon a csodálatos éjszakán, amikor kitört a forradalom. Bolond vagy. Lehet. Nem tehetek róla. Nem is akarok. Különben is csak egy éven van hátra, neked magyarázzam, orvos vagy. Persze. Egy csók ennyire megzavart? Nem csak az a csók. Állj! Jelszó! Akasszák föl Metternichet! Osztunk 4 hordó puskahort! Így hoztunk egy kis prezentet! Ez volna a friss kenyér. Nehéz, mint az ólom. Az is! A nyomzászok nemzeti gárdája küldi nektek. Hallottuk, hogy fogytál az ólom. Golyókat öntöttünk kopott betűkből. Remek fickók vagytok, ti nyomdászok. Legalább lesz olvasnivalója Windisgrész. Szóval nem csak az a csók, hanem az a hősi szilárdság, amivel Antoinette asszony mellénk állt. És kitart a forradalom ügye mellett. Edith? Edith? Itt járt ma is. Golyózápor, ágyútűz.
Goldner pontosan megjelenik. Goldner sötétnek látja a felkelés helyzetét. Már terve is van a megmentésünkre. Zokogtam neki, hogy mi lesz velünk, ha Windischgrätz elfoglalja a várost. Goldner megnyugtatott. A körülzáró seregben van egy huszár század. Baradlai Richárd százada. A legénység összebarátkozott a felkelőkkel. Megint egy Baradlai. És a magáé, Alfonzi? Jenő azt teszi, amit mondok. Baradlai Richárd nem közösködik a lázadókkal. És milyen csapat áll a Baradlai század közelében? Pallwitz Otto vértesei. Tud róla Máter Remigia, hogy özvegy Baradlainé titokban Bécsbe érkezett? Hihetetlen. Ha elfogják... Zingerstrasse 17 alatt szállt meg egy kofánál. Zingerstrasse 17. Holnap üzenetet küldök Pallwitz őrnagynak. Összekötetésben áll vele? Jelbeszéddel küldöm az üzeneteket, bibliai nevekkel. Pallwitz neve Józsua, a kolostor Jerikó, én Ráháb vagyok. Minden áldott reggel itt találom ezeket az újságokat az asztalomon. Kencsempészi be hozzám, vénbűnös. Csupa kitalálás, ámítás. Lehetetlen, hogy otthon ilyesmi történjék. Minek olvassa ezt, vén bolond? Mert egy ilyen vén bolond is gondol a hazájára, kapitány uram. Hát firkálnak. Összefirkálnak mindenfélét. Ez tilos olvasmány a császár katonájának, megértette? Igenis. Honnan szedi ezeket? Egy asszony küldi minden nap szerda óta. Asszony, miféle asszony? Én. Édesanyám! Hoppala! Hogy került ide? Ahogy szokás katonáiknál. Elmondtam a jelszót. Gott und Kaiser. Új jelszó kellene, fiam. Nyergely, fordulj! Őrnagy úr, alázatosan jelentem, az éjszaka esemény nélkül telt el. Összekötetés a jobb szárnyon. A császárvadászok fél óránként küldtek jelentést. Ott sem történt semmi. A bal szárnyon. A baradlai huszárszázad változatlanul táborhelyén tartózkodik. Figyelik őket? Állandóan. Ha valami gyanúsat észlelnek, azonnal jelentsék. Parancsára, őrnagy úr. Fegyverben áll az egész ország. Honvédelmi bizotmány alakult. Kossuth hazahívja külföldről a magyar katonákat. A magyar kormány törvénytelennek tekinti Windischgrätz kinevezését. Ez is igaz? Ez igaz? Ez mind igaz? A valóságnak csak század része. Vedd már észre. Akiket te szolgálsz, meg akarják folytani a hazádat. Én katona vagyok, esküdtettem. A magyar királyra. De kiderült róla, hogy osztrák császár, aki még a saját bécsi népét is kartács tűzzel és szuronyhal gyilkoltatja. Mit várhatunk mi tőle? Felej! Ez a lány éjszaka a harctérré vált városon keresztül szökött hozzám, hogy megmentse az életedet és a becsületedet. Edith. Ilyen veszélyt vállalt miattam. Kettőnkért vállaltam. Méltatlan lenne magához Richárd, ha nem teljesíteni a kötelességét. És hozzám, ha nem segíteném ebben. Mind más emberek lettünk. Lélekcserélő idők járnak, fiam. Minden kőnek szíve van most és fáj. Az anyák hazaparancsolják a fiaikat.
és a fiak hazajöttek. Csak te nem hallanád a hívószót. Hallgatlak, anyám. De hát ki mondja meg nekem, hogy hogyan tudom megőrizni a becsületemet? A közkatonáid, a parasztok és kézművesek fiai, az öreg Pál, ők már tudják. Huszárjai csak te rád várnak. Kapitány uram, reggel 6 az óra. Őrségváltás ideje. Mi lesz a jelszó a mai napra? Jelszó a mai napon. Nyergely, fordulj! A szentségét! Engedelmet kérek. Értettem, kapitány uram. Nyergely, fordulj! Sorakozó! Az én kockám el van vetve. Hazatérek. Hát magával mi lesz, Edith? Nem vihetem magammal. Én tüzön és véren átvágtatok a huszárjaimmal. Én átszöktetlek a határon, velem jössz Magyarországra. Leányom leszel. Köszönöm, de maradnom kell. Bécsben maradsz. Megszöktél a kolostorból. Veszélybe juthat. Visszamegyek a kolostorba. Miért? Mert ha most eltűnök, túl korán kiderül minden. Meghiúsítják a tervünket. Ha majd a század átjutott a magyar határon, én sem maradok tovább a kolostorban. De most vissza kell mennem. Úgy. Tedd, amit tenned kell. Amit tenned kell. Az előőrsök 2 pofát fogtak el, őrnagy úr. Az egyik követelőzik, hogy vezessék ide. Üzenetet hozott a Brigitta nővérektől. Brigittáktól? Vezessék be a 2 nőt, főhadnagy úr. Igenis. Üzenetet hoztak? Beszéljenek. Csak 4 szem közt, őrnagy úr. Edith kisasszony. A Brigitta kolostorból jött? Jerikóból. Ki küldte? Ráháb. Kihez? Józsuához. Köszönöm. Az üzenet. A gyanú helyes volt. A baradlai század a forradalmárokkal paktál. Gondoltam. Csatlakoznak a felkelőkhöz, vagy szökni fognak? Csatlakozni akarnak. Ma éjjel átállnak a forradalmi csapatokhoz. El kell vágnunk az útjukat a város felé. A város felé. Értem. Köszönöm. A város felé. Tudtam én azt, édes gazdám. Tudtam én azt, hogy hazamegyünk. Mentünk volna mi magunktól is. És ha én azt mondtam volna, hogy nem? Akkor megöltük volna, kapitány úr. Már engedelmet kérek. 3 tisztet már be is csomagoltunk, akik nemet mondtak. Lent vannak a krumpliverembe. Majd kiengedi őket a Windisgrét. Mosszárják el az utat délnek, a város felé. Jól van, Pál úr. Akkor hát legények, lóra! És indulás keletnek hazafelé. Utolsó jelentés a Dunkóriából. Svehátnál a csata véget ért. A túlerő visszavonulása kényszerített a magyar csapatot. Köszönöm, Franz. Temetésünk megtörténik péntekig, koszorúknak mellőzésekére. Fogd be a szád. Most magamnak hazudjak, vagy nektek? Mozgásot elől a téren! Ha ezek ágyúval belénk lőnek, Akkor fütyültek bornak nőni. A templom felől is jönnek. Az ágyúk! Dörren, dirrel, durral, randevúzunk Isten.
megszöktem. A Plankenhorst palotából? Nem megyek vissza oda. Sem oda, sem az árdába. Zárda? Az nem is helyeslem. Ha szívében forra a hővér, nem lesz soha kedves nővér. Különben hová Edith kisasszony? Nincs a világon hely, ahova mehetnék. Hát nekünk sincs otthonunk. Nekünk sincs hova lehajtani a fejünket. Maradjon velünk, jó? Thank you.